Kis őszinteség. Megtanított az élet látni, felnyitotta rég a szememet. Kaptam néhány pofont, de még sem láttam a kezeket. Megtanultam hátrézni, még a múltam nem is szép. Megtanultam tovább lépni, már megtanultam rég. Tanított az élet, még ha nem is volt túl gyenge. Elfáradtam a tanulásban, izmaim elerjedve, de nem érdekel. Szívtelen kőtömbé váltam, már nem ejtek könycseppeket, mert annyi mindent láttam. Megtanított szeretni önfele, áldozás nélkül, pofonból csak pofon jött. Ezt kaptam ellenségül, de most végül úgy állok a színpadon, hogy megtanultam mindent, végre elmondhatom. Megtanított feledni, félelmek nélkül élni. A magány már nem ellenség, hát ezt kell szeretni, ha tetszik, ha nem. Ilyen már az életem, ha szakadék is van előttem. Én nem fékezem, csak teljes gázzal előre. Hát ez lett a szabály, mely áthidan mindent előttem. Nincsen akadály, elérek minden, még ha sem rincs kell kezdjen. Csak az erő mi vezére tudom, be kell fejeznem minden mondatom, mely az igazságra vezet. Olyan őszinte, de mégis mélybe fúró neked, pedig nem értem, hogy mi fájhat. Ha őszinte az ember, egyszerű a képletem, a titkait fed fel, ne fordulj magadba, hisz elrabol a bánat. Ha megfogadott tanácsom, nem lesz, aki bánthat. Ne nézz hátra, hidd el, tudom, mit beszélek. Nem a levegőből kapott, csupán tapasztaltaséget mesélek neked, vagy talán mégsem hidd el szavaimat még. Néha én se értem, egy színész vagyok, ez az igazság rólam. Néhány szövegem csupán színészkedésből toltam. Nagy erős le ezért, de én felteszem a kezem. Itt van az igazság, mert nem takar el a mezem. Nem vagyok herceg és nem is kék a szemem, egy színész vagyok, ja, na, gondolkozz el ezen.